Sziasztok, ebben a mai videóban meg szeretném mutatni nektek, hogy hogyan lehet letölteni 2025-ben a T-Launcher-t. Első lépésként menjetek be egy böngészőbe, keresetek rá, hogy T-Launcher, és nyomjatok rá az első linkre. És ott van, hogy Download TL, nyomjatok rá, és van T-Launcher for Windows. Itt lehet macOS és Linuxot is kiválasztani, de nekem Windowson van. Ezért rányomok erre. Letölti. Rá kell nyomni futtatás. Elkezdi felrakni a gépre. Felhozza a T-Launcher telepítőjét. Nyomja rá, hogy folytatás. El kell fogadni a licenszerződéseket. Folytatás. Ezt nem muszáj bekapcsolni, én ki szoktam pipálni. Folytatás. Itt, ha új gépre telepítek rá a T-Launchert, rá kell nyomni, hogy folytatás, de mi nekem le van már töltve. Rányomok a tiszta telepítés. Igen. Folytatás. És mindjárt befejeződik. Fel fogja dobni a T-Launcher telepítőjét, ezt meg kell várni, míg befejezi. Nem tart sokáig. És itt vagyunk egy új ablagnál, amire csak rá kell nyomni, nem kell csinálni semmit. És hogyha van egy másik ablak, ami azt írja ki, hogy Java telepítésem, azt ugye alapból be van kapcsolva. És rá kell nyomni, hogy folytatás és befejezés. Ezt gyorsan megcsináljam. És be kell töltenie pár másodperc alatt. De amíg elkezd befelé tölteni, addig ne csináljatok semmit, mert addig hát terhelni fogja a gépet. Én be fogom zárni a böngészőt. Na, és be is töltött. Itt bal alsó sarokba be kell írni a felhasználó nevet. Mi bit. Ami bitharapás lesz. Itt ki lehet választani a verziót, amit szeretnétek. Egészen 1.0-ig lehet menni. És ha több verziót szeretnétek, rendőr is fogaskerékre, beállítások, és itt be lehet kapcsolni, hogy alfa, beta, és a snapshotok megjelenítése. Én ajánlom felhúzni ezt teljesen, ha olyan gépen játszatok, és le kell nyomni, hogy mentés. A modokat szeretnéd berakni, annyit kell csinálni, hogy rányomtok, hogy TL mods. Itt vannak módcsomagok, modok, forráscsomagok, világok és shader csomagok. És itt be lehet rakni, és csinálni kell egy új típust. Itt ki kell választani azt a verziót, amit szeretnétek berakni a modokat. Legyen mondjuk 1.21.1, és mondjuk beírom névnek, hogy teszt, muszáj névet beírni. És az automatikusan be fog rakni egy Optifine-t, és tetszik, és ide akármilyen módot berakhatok. Mondjuk például a Lucky Block, ami 21-ben nincsen. Nagyon figyeljetek arra, hogy olyat rakjatok be, ami benne van.
hogyan tudjátok megnézni, hogy még verzióban van. Csak nyomjatok rá erre a kis lenyíló kis fülre, és nyomjatok rá, hogy nincs kiválasztva. És ha bejöttek még egyszer, itt ki fogja dobni, hogy 1.20.2-re van. Azaz arra tudjátok csak berakni. Mod csomagokhoz itt több ezer mod csomag van. Itt van OneBlock MC, Better OneBlock, mindent meg lehet találni, hogy igazi Minecraft is benne van. Azon kívül lehet berakni modokat kívülről is. Azt majd egy külön videóban szeretném megmutatni nektek, hogy lehet. Az a lényeg, hogy utána, hogyha be van rakva még a teszt, nekem itt van a teszt mod csomag, amiben nincsen sok minden, de be lehet rakni akármilyen modot. Csak rájöntök a játék indításra, be fog tölteni egyből a játékba. Amire figyelni kell, hogy hogyha gyengébb gépetek van, az Optifine a legjobb barátotok. Csak bementek beállításokba, és hát is átállítjátok, hogy jobban fusson. Meg arra figyeljetek, hogy a nevekhez ne írjatok semmilyen ékezetet. És ez volt a Bitharapás csatorna. Sziasztok!